Vigyétek Rákóczit Magyarországra! Ezzel a megdöbbentő címmel közölt cikket a Slovenské národné noviny, melyben a nyugalmazott kassai érseknek, Alojz Tkácsnak a Szent Erzsébet ünnepségen mondott imájából egyebek mellett azt a gondolatát emelik ki, hogy felkérte az egyházi és polgári intézményeket arra, hogy kezdjenek tárgyalásokat második Rákóczi Ferenc és hozzátartozói földi maradványainak átszállításáról Magyarországra. Mert ha ez megtörténik, akkor vége lesz a nyugtalanító helyzeteknek, és mi jobb barátok és szomszédok leszünk. A nyugalmazott szlovák egyházfőt a Magyarországi Rákóczifalvai Örökség Egylet által Kassán szervezett demonstrációszerű megemlékezés hozhatta ki a béketűrésből, melynek során 2012. október 27-én úgy helyeztek el zászlókat a Rákóczi kriptában, hogy arról a helyi illetékesekkel nem egyeztettek, ráadásul a mintegy 200 fős gyülekezet viselkedése sem a megszokott normák szerint történt. Nem a zászlókkal van a baj, amit látjuk, még itt vannak, hanem a viselkedéssel, az a lőfősködéssel, az a kiabálással, ami az oltár előtt volt, mert hát ugye a szövegelés lent kellett volna megtörténni a sírboltban, ugyanis hát a 106. évfordulót jöttek ünnepelni, rendben van. De, mint mondtam, kint rendőrség, de nem csak, már ide jöhet el a zászlókkal mindenféle, hát nem akarom mondani, jobbikú zászló is oldottan, és a városban egy kicsit felhajtást okoztak. És a mai napig is problémák vannak emiatt. Amint mondom, a zászlók itt vannak, de a baj megmaradt, és az, amint szokás, mi nálunk. A szlovákiai magyaroknál mi érezzük ezeket a problémákat, ami így, ilyen dővösködéssel okoznak mi nékünk. A kassai római katolikus érsekség sajnálatosnak tartja a történteket, és Jaroszláv Fabian érseki szóvivőt cáfolta, hogy el akarnák Rákóczi földi maradványait távolítani Kassáról. Emeritný arcibiskup Monsignor Alojz Tkács je arcibiskupom na dôchodku, nepatrí do úradu, arcibiskupského úradu v Košiciach a nepatrí ani do oficiálnej cirkvi, čo sa týka kúrie a rozhodovacích procesov. Je to dôchodca a jeho vyjadrenie my v katolíckej cirkvi nekomentujeme ani nijako nepodporujeme. A kassai magyarok viszont elítélik a nyugalmazott érsek szavait, mint ahogy a magyarországi szélsőjobboldali megnyilvánulásokat is. Az ilyen szélsőséges vélemények egyáltalán nem szolgálják a szlovák-magyar viszonyt sem, és ahogy látható, egyes szélsőjobboldali megnyilvánulások alapján is ez valóban nem méltó Rákóczi szellemiségéhez. Én is azt mondom, hogy második Rákóczi Ferencnek itt a helye, itt temették el, itt a helye, itt nyugodjon békében. A kassaiak zöme a megbékélés híve, és sokan úgy vélekednek, jó lenne, ha a sajtó nem öntene több olajat erre a meggondolatlanul gerjesztett tűzre.